Sziasztok! Extra újdonsággal jelentkezik a Nordic Walking alapok. Szórakoztató, zenés Nordic Walking edzéseket indítottunk itt, a Farkaserdőben. Hogy lehet ez? Zenés edzés az erdőben? Ne ijedj meg! Nem fogjuk zavarni az erdő nyugalmát. Neked csak egy saját fülhallgatóra lesz szükséged, és arra, hogy ismerd a Nordic Walking néhány lépő, futó és ugró technikáját. Megfelelő a hangerő, kézfeltartással jelezzétek ki. Milyen is ez a zenés edzés? Képzeld csak el! A zene ritmusára bemelegítünk és gyakoroljuk a Nordic Walking technikáit. Mi történik közben veled? Nő az állóképességed, hiszen ez egy intenzív edzés. Kíméled az izületeidet, hiszen a botok használata ezt segíti elő. Rendkívül jól fejlődik a mozgáskoordinációd, hiszen a lépéseket összehangolt kartechnikával végzed. Remekül fejlődik a ritmusérzékelés, az ügyességed is, hiszen mindez a zene ritmusára történik. Összességében tehát átmozog a teljes tested, és komplex módon fejlődik a legtöbb képességed. Kiknek ajánlom? Elsősorban a 40-es és 50-es korosztálynak, akik intenzív, szabadtéri mozgásra vágynak. Milyen volt az edzés? Szuper! Magyarországon ilyen edzés jelenleg csak a Nordic Walking alapoknál érhető el. Te az elsők között lehetsz, aki ezt kipróbálja. Tarts velünk! További információ a www.nordicwalkingalapok.hu-n, jelentkezés a nordicwalkingalapok@gmail.com-on lehetséges. Gyalogolj az egészségedért!